most tanuljuk mi is a lényeget, tehát az alap az a Smart Sports System, és annak az egyik ága a Smart Guard. Aztán, hogy mit jelent ez a Smart Sports System, túl a szó szerinti fordításon, a gyakorlatban, az majd kiderül. Na, akkor egy nagyon gyors bemutatkozást kérnék szépen mindenek előtt. Szénási Zsolt. Mit kell tudni rólad? A Smartból az S betű az én nevem. Azt igen, és oké, a M-A-R-T. Igen, az M-A-R-T az egy mozaik szó. M-A az a martial, és az R-T, vagy az A-R-T, az pedig az art, tehát martial art, martial art, vagyis harcművészet. Nagyon sok valami szakét, vagy ilyesmit itt adok, amíg megszűrtétek ezt, vagy ez milyen körülmények között sikerült ezt a talányos kifejezést így összehozni? 33 év szakéhívása ez tulajdonképpen, vagyis ez azt jelenti, hogy én 33 éve foglalkozom a harcművészetekkel. Az alap az a Shitoryu karate, és köré épül nagyon sok minden. Miért gondoltad azt, hogy létre kell hozni ezt a Smart Sports Systemet? Hát ez miben különbözik minden mástól? Nem gondoltam, egyszerűen így alakult, így született. Ha valaki 33 évig foglalkozik valamivel, és azt tiszta, őszinte szívvel teszi, és tényleg az egész életét kitölti, akkor összeáll benne valami, összeáll benne egy egyéni, egy egyedi, egy szintézis. Hogyha valaki megnézi a weboldalunkat, a www.shito.hu, akkor az utolsó mondat, hogy mi is az a Smart, ez az én utam, amit ajánlok mindenkinek addig, amíg meg nem találja az ő saját útját, de a cél az, hogy megtalálja a saját útját, és ezt merje felvállalni. Magyarán, hogyha nem tudsz jobb utat, akkor térj rá az én utamra, de ajánlom neked, hogy találd meg a te utadat. Abszolút mértékben, mindig az egyén a fontos, hogy ő saját magát megtalálja, föl tudja építeni. Ehhez a Smart Sports System nagyon nagy segítséget ad. Ez a Smart Sports System, ez sok különböző keleti harcművészeti sportágat foglal össze, vagy pedig ennek egy gyökere van? Igazából a Smartnak az egyik része az a harcművészet, de a harcművészeten belül is több részt találunk. Mi Smart Shitónak vagy Smart Dojo-nak, a dojo az a hely, ahol az edzés folyik, hívjuk azt a részt, ami az autentikus, illetve a tradicionális része a harcművészetnek. Az autentikus része az a legősibb, legrégebbi rész, amikor ezt valós harcra használták. Tehát azt mondjuk ma, hogy szeretnénk önvédelmet tanulni, akkor tanuljunk valami önvédelmet, és közben, hogyha belegondolunk, akkor az ázsiai harcművészetek azok nem szóltak másról, azok tényleg arról szóltak, hogy megsemmisítő módon tudjunk fellépni az ellenfelünkkel szemben. Az önvédelem jegyében. Az önvédelem jegyében, vagy nem az önvédelem, hanem mondjuk a császár, vagy valami cél jegyében. Aztán jött a tradicionális része. Ugye, hogyha harcművész szakifejezést használunk, akkor azt mondjuk, hogy jitsu, ez az ősi klasszikus gyilkos mód. Ha azt mondjuk, hogy do, mint karate, do, aiki, do, vagy akár taekwondo, akkor ez már a tradicionális rész. Megváltozott a célja. A célja az a saját magunk fejlesztése lett. Szellemileg, fizikálisan, mentálisan, tehát ez egy önfejlesztő dolog. És a legmodernebb rész, az pedig a sport része, amikor atlétákat nevelünk, bizonyos feltételek és szabályrendszerek között próbálunk győzni úgy, hogy a másik és a saját magunk testi épségére is vigyázzunk. Most ez mind a három megtalálható, ugye a Smart Dojo az a klasszikus rész, a Smart Shito az a tradicionális rész, és a Smart Shiai, a Shiai az a küzdőtér japánul, az pedig a professzionális sportkarakter rész. És akkor ezen kívül vannak, amik nem annyira a harcművészethez, de saját magunk testéhez kötődik. De például ilyen a Smart Guard, a guard ugye az védelmet jelent, kettős jelentése van a dolognak, nem csak önvédelmet jelent, hanem egészségvédelmet is jelent. És van benne egy jelző, hogy civil kyusho
önvédelem, a civilt azt mindenki tudja, hogy mit jelent, nem kell, hogy harcművészethez kötődjön a dolog, a kiúsó az viszont életpontot jelent, ez azt jelenti, hogy a testen lévő pontokat, amiket például az akupunktúra gyógyításra, vagy az akupresszúra, vagy a shiatsu gyógyításra használ, azt bizony a kiúsó az a fekete oldala, ugyanezeket a pontokat a rombolásra tudod használni, ami azért nagyon fontos, mert ez nem tőled függ, ez irányítja a te testedet, a te akaratodtól függetlenül. Ezt, ha te megtanulod, akkor nem számít, hogy milyen idős vagy, milyen korú és hány éves, alkalmazni tudod az ellenfeleiden, és ezt a civileknek is bizonyos módon tanítjuk. Van egy Smart Qigong része, ami energetikával foglalkozik, ami egészségvédelem, fiatalság megőrző, vagy adott esetben éppen harcművész energiát fejleszt. Vagy van például a Smart Release, ami egy abszolút relaxációs program, egy kb. 3 órás sessionnel azt éred el, mint hogyha 2 hetet pihentél volna. Mind nagyon izgalmasan hangzik. Még egy kérdésem lesz, előtt elárulom, hogy arra már rájöttem itt téged hallgatva, hogy mind kettőnk közül biztos, hogy te vagy a smartabb, mert nekem sikerült a nappal szembeállnom, te meg a nappal háttalálsz, és így folytattuk ezt a beszélgetést, de ez lenne a legnagyobb probléma. Az érdekelne még, hogy ez egy magyar találmány, tehát ez a te és a csapatod találmánya, különböző keleti harcművészetekből és keleti filozófiákból összegyúrva és átültetve, tehát mindaz, amiről eddig beszéltél, ez a komplex egész, vagy ez is valahonnan keletről jön? Azt lehet mondani, hogy ez egy egyéni szintézis, és mivel én magyar vagyok, ezért ez egy magyar szintézis, de nagyon-nagyon sok helyről jön. Na, így te gyúrtad össze ilyenné, tehát az, amiről most eddig beszéltél, az alapvetően a te filozófiád, a te szintézised. Én inkább úgy fogalmaznám, hogy ez bennem gyúródott össze ilyenné, és nagyon sok ember kedvére. Akkor most jöhet a látványosabb része? Köszönöm szépen! Először kezdünk egy karate résszel, tehát egy harcművészeti résszel, és aztán folytatjuk azzal a bizonyos civil önvédelemmel. Annak lesz a részed az örökülésből hátra szaltom, az nagyon érdekel. Ez megint csak egy egyéni dolog. Hogyha valaki ilyen módon kezd el edzeni, akkor tulajdonképpen mindegy, hogy az élet melyik területére fog elvetődni, mindenhol nagyon gyors és dinamikus fejlődést fog mutatni. Ha éppen például akrobatikához van kedve, akkor az akrobatikában fog ilyen jellegű fejlődést elérni.